Jó estét! Rejtélyes körülmények között eltűnt az L.F. Eveson könyvesbolt teljes árukészlete. Feladták? Nem. Mit gondolsz, mi ez? Kurva pamflet, mindig az. Sajnos szemtanúk sincsenek. Már nem zavarja, hogy eltűntek a könyvei? Nem tűntek el. Átalakult. Ami azt illeti, elég durván tesztelik őket. Ez a dolguk. Igen, tudom, de nem lehet ebből baj, mert mintha egyikük sincsen benne. Nincs lehet és nincs ha. Nekem sincs. Mit kértem tőled? Peach, én csak egy rendőr vagyok, a doki pedig egyenesen rajong érte. Próbáld meg kiverni a fejedből, hogy ezek benne vannak. Mert lassan már illegális, amit csinálunk velük. Uram, a káosz egyre csak nő. Akit maga keres, az olyannyira itt van, hogy az érzékelhetőség körén kívül esik.